Lázár János 10 vasútvonalat bezáratott, ezek között vannak kisebb és nagyobb veszteségek is. Csapatunk ellátogatott a Máté-Szalka-Csenger, korábban Szatmár-Németéig tartó vonalra, hogy megnézzék, hogy mi a helyzet ott. Ezt a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei vasútvonalat még tavaly előtti szeptemberben zárták be, azóta a pótlóbusz teljesíti a szolgálatot. A vasútvonal állapota a rozsdásodáson kívül szinte semmit sem romlott, nem nőtte be a gaz, pedig ez logikus lett volna. A csengeri vasútállomáson 3 vágány található. Az első, a második és a harmadik. Bezárása előtt a harmadikra érkezett a vonat. A vonal felégetése, mint ahogy az itt látszik, nem sok pénz, viszont vannak olyan dolgok, amiket ilyen könnyen már nem lehet megoldani, ilyen például a letört kút fukantyúja. A vasút állapota a környékbeliekhez képest még meglehetősen jó, viszont a kihasználtsága egy nagy kérdőjel, mert bezárása előtt hajnali 5-kor ment a vonat. Ez volt az első nyúlfartnyi, viszontlátásra!